Szerinted mi a közös azokban, akiknek visszatérő párkapcsolati kihívásaik vannak? Akik mindig boldogtalanok, mindegy, hogy van párkapcsolatuk, nincs párkapcsolatuk, vagy nem sikerül olyan felvállalt, teljes értékű párkapcsolatot létrehozniuk. Mi állhat a visszatérő problémájuk mögött, és mögött a boldogtalanság mögött? Nagyon fontos, hogy amikor az ember elkezd asztrológiával foglalkozni, akkor óhatatlanul idővel így átalakul a gondolkodásmódja, és elkezd problémák helyett kihívásokban gondolkodni, problémák helyett feladatokban gondolkodni, vagy problémák helyett tényleg megfejlődni való helyzetekben gondolkodni, és visszatérő szituációkat is úgy nézni, hogy abban segítenek, hogy gyakorlati úton próbáljak egy másik dolgot megtenni, kilépve abból a mintából, amiben eddig voltam. És a visszatérő párkapcsolati konfliktus mögött igazából 3 dolog áll. Az első az, hogy mindenkinek, de egytől egyig mindenkinek van olyan jelölője a képletében, nem is egy, minimum 2, ami arra utal, hogy neki feladata, konkrétan sorsfeladata az, hogy megértse, hogy hogyan tükröződik ő másokban. És nyilván az élet is tudja, vagy az univerzum, ha úgy tetszik, hogy ennek legjobb gyakorlóterepe a párkapcsolat, hiszen na, ott aztán nehéz elfutni, nem olyan, mint az utcában egyszer szembe jövő Joli néni, hanem ott kőkeményen meg lehet mutatni a másiknak azt, amit ő önmagában nem lát. Így aztán az, hogy hogyan tükröződik az, amit te magadban nem látsz, és nem fogadsz el magadénak a társban, az egy komoly feladvány. Általában nyilván az, amit észreveszünk, hogy idővel, amikor már túl vagyunk a rózsaszín ködön, ugye elkezdünk meglátni egy-két dolgot a másikban, ami zavar, ami nem oké, aztán egyre inkább ez így fokozódik. És egyre inkább leválunk róla, hogy hú, hát az ember, ez nincs is köze hozzám, mi nem is hasonlítunk, meg kihez is egyáltalán. Hogy is került ide? Mi történt eddig? Tehát van egy ilyen rocsúdás akár. Viszont nagyon fontos, hogy nem itt kezdődik a történet, hanem rögtön az elején, hiszen amikor beleszeretsz, amikor meglátsz benne valamit a személyiségében, általában mi nők azért azt szeretjük, ha ebben is találunk valamit, meglátod benne azt, hogy mi tetszik benne, benne ez vagy azt tetszik, akkor végül is te a saját pozitív árnyékodat láthatod meg benne, amit így kiemelten látsz. A pozitív árnyék olyasmi, amit te még nem élsz aktívan, nem bontottad ki magadban, de benned rejlik. Így aztán, hogyha megfigyeled azt, hogy mi az, ami általában tetszik a férfiakban, első körben, mi az, amit az lehet, de csak lehet, hogy az olyasmi, ami benned rejlik, és ha ezt tovább gondolod, akár meg is találhatod, hogy van olyan életterület, ahol ezt ki kéne bontanod, és használnod ezt a bizonyos tulajdonságot, vagy ezt a bizonyos képességet, hajlamot, nevezd, ahogy jól esik. És ahogy megy előre a dolog, úgy idővel pedig létrejön a negatív projekció is a pozitív után, és itt szoktak jönni a bajok, és itt szokott lenni nagyon sok meg nem értés, és ez a nagyobbik falat, a nagyobbik feladvány, hogy ezt meglásd. Szerencsére az asztrológiai képletben egyértelműek, hogy mik azok az árnyékos területek, és hogyan néznek ki azok a jelölők, erről külön videóm is van, úgyhogy ha érdekel, akkor írd rám, kérdezz rá, elküldöm neked, hogy mik az árnyék személyiség jelölői a képletben, van jó pár. Nagyon sokszor egyébként akut betegségek mögött, amikre nem igazán tudja a nyugati orvoslás a megoldást, csak azt mondják, hogy hát ez nem tudom, az ide nőtt, ha szeretné, kivágjuk, de nem tudjuk megmondani, hogy miért. Akkor ezek mögött nagyon gyakran az árnyék személyiség áll, mondani szeretne valamit, eddig is mondani akart valamit érzésekkel, de azokra nem hallgattál, és aztán ezért muszáj volt ezt továbbvinni valamilyen akut fizikai tünethez, de nyilván biztos te is hallottál erről, hogy vannak lelki okai, mi így hívjuk igazából, de ha pszichológiailag nézzük, akkor pedig az árnyék személyiségből jön, és azon keresztül tudom, a léleknek azon részeiről, amikre nem látsz rá az információ és a sugallat, hogy itt valami olyan szükséglet van parlagon, olyasmivel nem törődsz másokéval szemben, ami igenis fontos lenne.
és igenis szükséged lenne rá a boldogsághoz és a teljességhez. Tehát az első feladvány, tükröződöm a társban, mi az, ami tükröződik bennem, hogyan, és mihez kezdjek vele. El kell tudnom fogadnom, és a nyugati embernek nagyon sokszor az informatív megértés, ez rengeteget segít, hiszen erre lettünk kondicionálva általános iskolától kezdve, és ez nem baj, mert ezt kihasználhatjuk, hogy megérted ezt, hogy mi az, mik ezek a rejtett mozgatórugók az árnyékból, és hogy azokat, amikor rávetíted a másikra, lehet, hogy tényleg benne is ott vannak, hiszen kiváló vetítővászon szokott lenni a másik, olyat is választunk, akiben van erre lehetőség. Az hogyan van benned? Ez az első megértés. Nem kis történet ez, nagyon izgalmas. A második az pedig az, hogy meg kell értened, hogy a belső férfi és a belső nő, ugye ők együtt vannak a Radixodban szerencsére, azok hogyan vannak. És ezeket ne ilyen klasszikus értelemben, hogy a nő, meg a férfi, ezek az archetipikus figurák, amikről mindenki beszél, azok, ahol ilyen több ezres webinárokon beszélnek, tehát nem erről van szó. Hiszen ennél sokkal specifikusabb a te női minőséged, és bizony az a férfi minőség, ami a képletedben benne van. Ezt te magadban hordozod belülről, ez nem lecserélhető. Egy dolgot tehetsz, kiismered, megismered, megtudod, hogy mi az, ami segít, mire kell figyelned ahhoz, hogy ő vele együtt tudj élni. Erről bőven van információ az asztrológia által, és meg kell ismerned a személyes női minőségedet is, és ahelyett, hogy magadra akarod erőltetni a commerce dolgokat, amik még sajnos még mindig nagyon vannak, kiismered, elfogadod, és megtudod azt is, hogy mit hozhatsz még ki belőle, mik az erősségei, mik a gyengeségei, azt is megtudod nyilván, mire érdemes figyelned, de azt is, hogy még milyenné fejlesztheted te személyesen. Tehát ez már úgy nagyon a tiéd, és nem ez az átlag, még mindig uniformizált az élet, még mindig annyira tartanak ezek a dolgok a spirituális világban is, hogy ez borzasztó, és valahogy senki sem lép egyről a kettőre, vagy nagyon kevesen, és nem boldogabbak azok, akik ezzel foglalkoznak, ha csak az archetipikus nővel és az archetipikus férfival, vagy istennővel, vagy akárkivel, mivel akarsz foglalkozni, az nagyon kevés. Ennél jóval specifikusabb az, ami a te nőiségjelölőd, ami a te érzelmi jelölőd, és amilyen a másik férfi benned. Ez az álomférfi realista karakterrajza, úgy szoktuk hívni, amit elkészítünk mindig közösen az ügyfeleimmel. Ebben van benne a jó és rossz tulajdonságai egyaránt, és hogy hogyan lehet vele jól együtt élni. Mi a magasabb szintű megnyilvánulása, és hogyan lehet azt akár kihozni belőle jobban. Úgyhogy ez a második feladvány, hogy ismerd meg a belső férfit és a belső nőt, és egy ilyen belső frigyet hoz létre. Tehát házasítsd őket össze. Meg kell tudnod, hogy amilyen a belső nő és amilyen a belső férfi, ezek hogyan tudnának együttműködni. Mik azok amik közösek benne, mik azok, amiket ki tudsz hozni magadból, mert ez pont kell a másiknak, és merd végre zsigerileg használni, mert lehet, hogy valamilyen hitrendszer letiltott róla, vagy mástól nem ezt látod. Nagyon sok minden van, amit ezen át lehet beszélni, és aztán elkezded ugye keresni a társkereső nő, vagy akkor nyilván lesz már egy szempontrendszered, egy tulajdonsághalmazod is akár, ha úgy tetszik, és nagyon sok minden, sok részlet arról az illetőről, akit keresned kell. És megvan mellette, az is sokkal jobban letisztul, hogy neked valójában mi a fontos, és tényleg mire van igazából szükséged. És itt megint nagyon spontán lehántódnak azok a dolgok, amik igazából rögeszmék voltak, és nem szolgáltak téged. És ezek után pedig gyakorlatba lehet ültetni mindazt, amit tanultál, hiszen
látni fogod, hogy kik azok az férfiak, akik jelentkeznek nálad, ők milyenek, teljesen másik szemszögből fogod őket megnézni, keresni fogod benne azokat a checkpointokat, azokat a szempontokat, tulajdonságokat, amiket átbeszéltünk, hogy benne vannak-e, és ez abban is segít, hogy kicsit kevésbé legyél görcsös, mert lesz benned egy másik, aki így megfigyeli az illetőt, aki jóval hátrábbról nézi ezt az egészet, és lehet, hogy akár még egy jó buli is lesz belőle, de az biztos, hogy ezt elmélyíteni, ez a harmadik pont tapasztalati úton lehet, és ha pedig találsz olyan férfit, akin lehet gyakorolni, mert hordoz azokból a jelölőkből, ami a te képletedben a férfi képlet felé elvárás, a férfi felé elvárás, akkor lehet rajta gyakorolni ezeket, hogy hogyan lehet vele harmonikusan együtt élni, mit szól azokhoz a dolgokhoz, amiket tanultunk, és ebből szoktak lenni a legnagyobb élmények egyébként. Úgyhogy ez úgymond a harmadik pont, tehát ezek mind vannak így feladványként emögött. Az már egy sokkal kollektívebb dolog, hogy nyilván ahhoz, hogy boldog párkapcsolatod legyen, meg hosszú távon legyen, akkor nem várhatod, hogy a másik majd mindig hoz neked energetikai feltöltődést, hiszen lehet, hogy az elején egy jó pillanatban találkoztok, akkor mindenki kicsit jobban volt valami okból, és az energiák összeadódnak, de ez ki fog fúlni, és ezért tudnod kell harmonizálni az energiádat. Amit még bónuszban tudok mondani, és az energia harmonizálásra ráfejel, hogy nagyon sokszor látom azt, hogy olyan női ügyfelek küzdenek ilyen visszatérő párkapcsolati problémával, akiben nagyon erős a yang, és bizony ott van mellette a yin is, tehát mind a kettő nőiségjelölő, mondjuk a hold és a Vénusz egyikben vagy másikban van. És emiatt van bennük egy ilyen belső vergődés, egy ilyen belső feszültség, hogy most melyik legyek, melyiket hozzam, és az egyiket általában mindig leértékeljük a másik ellenében, próbáljuk így lenyomni a víz alá, amitől nem érezzük magunkat túl jól, magunk sem értjük, hogy miért. Úgyhogy emiatt van még az abban, amit én adok, egy olyan csikung gyakorlat kiemelten, több is van, de egy, ami igazán ezt a yin-yang energia harmonizálását erősíti a személyben, és ezt mindenképp érdemes elsajátítani, és gyakorolni rendszeresen. Hiszen ha belül ezek az energiák elkezdenek rendeződni, az nyilván segít a belső frigyen is, és a külsőn is, és így tudsz majd hosszú távon harmonikus párkapcsolatot kialakítani. Nagyon szuper, én nagyon élvezem kísérni azokat a nőket, akik tőlem segítséget kérnek, és úgymond egymást választjuk, mert látom bennük azt az elszántságot, azt az elégpontot, azt a tüzet, hogy már pedig én most fordítok ezen, megoldom, nem akarom tovább ezt a mintát, nem akarok már újra belelépni ugyanabba a hurokba, elegem van, kész, bármit megteszek érte, csak ez változzon. Látni akarom, amit nem látok, és meg akarom érteni mélységében önmagamat, a másikat, és hogy miért történik, ami történik. Ha valakin ezt látom, na, ő az, akivel szívesen együtt dolgozom. Ha még érdeklődő vagy, nem baj. Akkor azt javaslom, hogy nézz körül, mert rengeteg minden van már ebben a csoportban tőlem, és kezd el képezni magad, mert találsz a napról, a holdról, az árnyékról, a személyiségrészekről, és hogyha van valami meglátásod, vagy kérdésed ezzel kapcsolatban, amiket hallottál, akkor vagy a videó alatt tedd fel nyugodtan, jelölj be engem, vagy írhatsz is nekem, és beszéljünk akkor arról, hogy neked mi a kihívásod. Jó? Úgyhogy jó tanulást kívánok neked, és bízom benne, hogy hozzásegítelek a mélyebb tisztánlátáshoz. Szia! Ha tetszett ez a videó és szeretnél még többet megtudni a témáról, társkereső nő vagy pedig olyan párkapcsolatban élő nő, aki szeretné, hogy még jobb legyen a párkapcsolata, akkor várlak szeretettel ingyenes Facebook csoportomban, melynek neve a Nő belső alkimiája a boldog párkapcsolatért. A linket beteszem a videó leírásba.